Sziasztok! Leesett a hó, nem is kicsit, nagyon. Ráadásul még hideg is van, tehát ideális téli körülmények vannak. Ilyenkor is az embert jó, hogyha elmegy túrázni, de egészen másképp kell túrázni, mint jó időben. Persze ez is jó idő, én nagyon szeretem, sajnos ritkán jut rá lehetőség, de mit is tudnék javasolni ilyen körülmények között ahhoz, hogy békésen, barátságosan, de túlélő üzemmódban is tudjatok működni. Az egyik legfontosabb, amit ritkán szoktak említeni, az az, hogy kerüld el a megizzadást. Ne izzadj, ne sietj, ne rohanjál. Nagyon fontos, hogy ne legyél vizes. Ha kint akarsz aludni ilyen körülmények között -10 fok alatt, akkor a megizzadás az egyik legnagyobb ellenséged. Úgyhogy csökkentsd a sebességet, álljál meg gyakrabban, eleve így tervezd az utat, nem kell kapkodni, nem kell rohanni. Nyilván, hogyha valami miatt muszáj, akkor ez nem opció, akkor rohanjál, de alapvetően, hogyha békés, kedves kintalvást akarsz csinálni, akkor ne izzadjál. A másik nagyon fontos. Ivózsák. Az ember normális körülmények között kint hagyja az ivózsákot, télen ezt ne tedd. Így áll másképp, úgyis gyakrabban állsz meg, hiszen beszéltünk arról, hogy ne izzadjál, ne rohanjál, gyakrabban állsz meg, úgyhogy az ivózsák csutoráját rakd el nyugodtan, táskában meg fogod tanulni azt, hogy hogyan használd. Téli időjárási körülmények között, főleg ha hó esik, ónos eső esik, nagyon fontos az, hogy a hátizsákodnak, ha nincsen beépített esőhúzat, akkor szerezzél be egyet és rakd rá, alkalmazd. Nagyon sokat számít a hátizsák vízállóságában az, hogy beborítod egy ilyen réteggel, eltakarod a dolgokat, a hó, a jeges eső elkerüli, neked is sokkal kényelmesebb lesz, úgysem kell kapkodni, ezt megbeszéltük. Egyik nagyon fontos része ezeknek a ponyváknak, a jobbaknál van egy vagy több keresztheveder, amivel meg le lehet rögzíteni, van, amit hozzá lehet kötni a zsákhoz, van, aminek itt a hátán lehet keresztül vezetni, mindegy. A lényeg az, hogy rögzítsed, ne hagyd azt, hogy csak a gumi tartsa. Ha bozódban túrázol, ahogy én szoktam, vagy ahova általában a videóim szólnak, ott rögzítsd az esővédőt, ne essen szanaszét. Ami nagyon fontos felszerelés még, az a kamásli. Ha az ember nagy hóban mászkál, akkor bizony a kamásli az egy elengedhetetlen és fontos része a felszerelésnek. Én most nem vettem föl, azért, hogy meg tudjam nektek úgy egyébként mutatni. A kamáslinak, főleg az ilyen szélsőségesebb körülmények között lévő kamásliknak van egy nagyon fontos része, mégpedig a talpán keresztül menő drót, nem heveder, nem madzag, nem kötél, nem semmi, ilyen szakadékony, hanem egy drót megy keresztül. Ezek a kamáslik iszonyat mennyiséget bírnak, nagyon könnyű fölvenni őket, beakasztod a lábadba, felhúzod a cipzárt, összerakod a tépőzárat és már megy is. Nagyon sokat számít, hogy nem megy be a cipődbe, a nadrágodba, a hó, bárhol keresztül tudsz menni. Nadrág. Mivel hóban mászik az ember, vagy az van, hogy vesz egy nagyon jó téli nadrágot, én például a vastag softshell nadrágokat használom télen, ez is egy ilyen rajtam, vagy erre fölvesz egy vékony vagy vastagabb esővédő ruhát, amikor a hóban megy. Nyilván abban könnyebb beleizzadni, tehát itt is hangsúlyosan érvényes az, hogy ne izzadjál meg, ne siessél, ne rohanjál. Kesztyű. Én ezt a kesztyűt használom télen, ez egy viszonylag vékony, de bélelt kesztyű, szélálló, vízálló, könnyen fölvehető, tehát a téli kesztyűk jó, hogyha ilyen esetben egy számmal nagyobbak, mint ami egyébként passzentos lenne a kezedre, pillanatok alatt fel tudod venni, le tudod venni, mozgatni tudod benne a kezedet. Nagyon fontos az, hogy a kezed mindig aktív legyen, ne hagyd, hogy megfogjanak az ujjaid. Az esőnadrágra egy jó példa ez a tripla Gore-Tex-es nadrág. Ezt fel lehet venni bakancson keresztül, akár pillanatok alatt viszonylag hosszú cipzárja van, össze lehet szűkíteni a szárát. Ez egy túlélési környezetben, túlélési helyzetben nagyon-nagyon sokat számít a komforton.
mindenképpen javaslok valami hasonlót. Még egy dolog van, ami itt mindenképpen nagyon fontos, mégpedig a fej védelme. Ha télen kint vagy a szabadban, akkor legyen rajtad vagy legyen egy sapkád, amit menet közben hordasz, valószínűleg abba beleizzadsz, ráesik az eső, vagy a hó, vagy a ágakról a hó, bármi, de mindenképpen legyen nálad egy olyan fejfedő, amit utána a tábori körülmények között fel tudsz venni. Ez lehet egy polár sapka, lehet egy polár kendő, vagy egy gyapjú sapka, egy merino sapka, mindenképpen meleg legyen. A táborozáshoz nagyon fontos, hogy a fejedet melegen tartsad. Nem baj, hogyha kicsit nagyobb, kicsit bucibb a sapka, úgysem fogja senki nézni, hogy szép vagy nem vagy szép. Egy nagyon praktikus dolog ilyen körülmények között ez a típusú kesztyű, ami olyan, hogy felveszed, kilátszanak az ujjaid, bármit meg tudsz csinálni, tudod a mobilt kezelni, tudod a térképet kezelni, tudod a tűzgyújtót kezelni, de pillanatok alatt vissza lehet zárni az ujjakra, és nagyon jó hőkomfortot biztosít. Ez, ami rajtam van, ez pont szél- és vízálló is, de nagyon sokfélét lehet ilyenből kapni. Ez egy nagyon praktikus téli túlélő eszköz ilyen körülmények között. És már csak egy dolog van, amit mondanék nektek. Egy külső héjkabát. Télen, ha jó idő is van, mint most, ugyan esik az ónos eső, de azért azt mondanám, hogy jó idő van, kell -10 fok. Egy héjkabát akkor is nagyon jó, hogyha eleve nem feltétlenül ilyenek a körülmények. Nagy szélben, nagy esőben legyen bővebb a kabát, hogy könnyen fel tud venni. Tehát egy már meglévő nagy kabátra is könnyedén rá tudod venni, ami tényleg a széltől, az esőtől, a hótól, a hófúvástól megóv, melegen tart, legyen hosszú, tehát érjen a derekadig, mindenképpen, vagy akár még lejjebb, akár térdig, szombközépig is érhet. Nagyon fontos, hogy amikor megállsz, amikor táborozol, akkor összetudjad magadat annyira gombolítani, hogy melegben legyél. A következő videóban pedig egy nagyon praktikus és egyszerű bivakolási technikát fogok nektek bemutatni. Jó téli túrázást, menjetek ki, még izgalmasabb ilyenkor. Sziasztok!